Na, hát kérem szépen, beszélgettünk már korábban is az Anyós Fesztiválra, most egy kicsit jobban belemerülünk. Domokos József főszervező? Producer, és hát hirtelen Ihos József eltűnt, mint Katonéni. Nem tudom, hol van ez a gonosz Jóska. Ötletgazdája az egész fesztiválnak. Hova lett? Nem tudom, Kisbogára, mindenre képes. Ugye valaki egy Katoninéhez hasonló tárgyat lát itt mozogni a környéken, akkor az valóban az lehet. Hogyan születik ez meg? Tehát valakinek van az egyéniségének egy másik fel, aki időnként előtör? Az igazság, hogy bármelyik pillanatban tudok Katoni lenni, ezt már rájöttem arra. Kendő nélkül is. Így van, errefele évet is éppen jöttem errefele, és megálltam itt abba a parkolóba. Azt mondja, egy kis házasba jöttek ide vásárolni, azt mondja, hogy azt mondja, né, itt a Katoni, mondja a férjének, azt mondja, az Kendőben nem volt ilyen kopasz. Úgyhogy most igen, a Katoninát nagyon sztárolja magát, tehát a hölgyek anyós versenyzőinknek a pólójának a hátán is Katonéni díszeleg. Hát hihetetlen személykultúra. Nagy cég sok reklámmal. Ez a rendezvény marketing része, ez a producernek a feladata, hogy ezt így oldja meg. Na most évről évre, vagyis hát most már tudjuk, hogy mik azok a legsikeresebb momentumok és játékok, vagy egyáltalán fordulatok, amik itt az Anyós Fesztiválban zajlanak, legalábbis tavalyi alapján. Mi az, ami nagyon nagy siker volt, és mindenképpen meg kell rendezni újra, vagy mi az, ami most újdonság? Nagyon nagy siker volt a filozófiája ennek a rendezvénynek, az érett asszonyok, érett hölgyek dicsérete. És a rendezvény végig erről szól. Hát ez nyilvánvaló, ez már Ihos József korábban már elmondta nekünk, de gyönyörű szép. Érett asszonyok dicsérete, és itt vannak a jelentkezők. A hölgyet felhívném, Borda Erzsébet Csesznek-ről, akinek igen, aki jelentős dekoltázsa van. Igen, nagyon színvonalas. És itt vannak a többiek is. Rengeteg program lesz, ugyebár gondolom, és ne csak az anyósokra koncentráljunk, mert azért az anyósok mellett ott van a család, akik szintén szeretnék jól érezni magukat, és ezt gondolom megkövetelhető. Igen, de a programokról beszélünk, akkor ahhoz, hogy anyós fesztivál legyen, ahhoz anyósoknak is lenni kell, és az anyóssá válásnak egyik feltétele a házasulás. Tehát ezt a rendezvényt, ezt a fesztivált igazi lagzival, igazi házassággal kezdjük pénteken, akinek az egyik főszereplője jelen is van a köreinkben. Ó, igen. Mezőkeresztesi Dorottya Gyulafirátótról, aki hozzásegít bennünket ahhoz, hogy legyenek anyósok is a fesztiválon. Szabi földiek. Egyel több. Legalább egy újabb anyós. Egy újabb anyós. Persze megint lesz anyósa, gondolom, top anyós. Én angyalom mindenhol ott leszek, mint egy ikonja vagy ennek a dolognak a fesztiválnak. Nem is átgondoltam, nem lesz egy valami választás, nem? Hogy legszebb, vagy legjobb, vagy legkiválóbb. Hát angyalom rajtam ki nem, hát jó, igazad van, de örökös vagy már, örökös tag vagy már. Én már legszebb, mint legszebb vagyok, ugye az általában. Beszélgetünk még egész reggel természetesen az Anyós Fesztiválról, érkezik majd Pintér Tibor lóháton, Szolnoki Tibor és Adon Andrea is velünk lesz majd a híradó után, de ők nem lóháton, de hát most a leges legnagyszerűbb, még most jön Anyós kánkán. Süss fel